Második generációs Ford Fiesta ST, 1,6 literes turbomotor, 182 lóerő, 240 túltöltéssel, 290 Nm nyomaték. Keményítettek a rugózáson, az ESP két állásban kikapcsolható, mechanikus helyett elektronikus imitálós perdifi van. A kormány szuper közvetlen, 2 és felett sem fordul, a váltó 6 fokozatú, pontosan kapcsolható, parádés. A felszereltsége egészen kiváló, az alapára pedig 6,1 millió forint. Nem a 6,9 másodperces gyorsulás, nem a 220-as végsebesség, nem ezek számítanak, hanem ez, ahogy kanyarodik az autó. Igazi, pályára való kis ördög ez a Fiesta ST. A rekáró ülésekbe préselődve nagyon nem is tudok mást mondani, felköthetik a riválisok a felkötni valót. Ennyi.